szponzorációt. Te Heineken tudod, mennyi szponzorációt kapott, meg amennyi sört megittam én már, bazd meg. Ilyen Heineken szobát, nem? És Geci, az volt a legnagyobb, amikor volt egy kupak, kód, meg minden, bazd meg. Az királyket. Nekem, na, megnyerem a lottót, nekem hallod, nem olyan házam lesz egy házam, és plusz a Heineken házam. Tehát ott minden helynek. És így benyitsz, és az ajtókilincs egyből Heineken és üvegből van, tehát nem kopogtató úgy lesz, a csengő Heineken, és te minden Heineken, a Heineken házam lesz, tehát arra hat. Nem. Akkor meg egy darabig nézed a kilincsedet. Nem, azért nem, mert láttam, hogy most nem nyerték meg. Tehát... Ha megnyerem a lottót, akkor ezt a Heineken.